Légyében Tibor vagyok, autószakértő. 30 év tapasztalat, mindig nyerő. Használt autóvizsgálat a szakterületem. Pénzjelöl rocsot, nem veszel velem. Autós Jani vagyok, hív bátran engem. Rejtett hibát lelek, minden rendben. Autós Jani vagyok, hétvégén is hívhatsz. Vidékre is elmegyek, hogy autót válasz. Légyében Tibor vagyok, autószakértő. 30 év tapasztalat, mindig nyerő. Használt autóvizsgálat a szakterületem. Pénzt jelöl rocsot, nem veszel velem. Autós Jani vagyok, hív bátran engem. Rejtett hibát lelek, minden rendben. Autós Jani vagyok, hétvégén is hívhatsz. Vidékre is elmegyek, hogy autót válasz. A kereskedők trükkjeit jól ismerem. Tapasztalatomat megkapott velem. 30 év munka, sok trükk és tudás. Velem az autót nem lesz csalódás. Autós Jani vagyok, hív bátran engem. Rejtett hibát lelek, minden rendben. Autós Jani vagyok, hétvégén is hívhatsz. Vidékre is elmegyek, hogy autót válasz. Hogy ne éljen csalódás. Hív bátran, amikor használt autót vennél. Segítek, hogy ne pénzt szerezzél. Autós Jani vagyok, hív bátran engem. Rejtett hibát lelek, minden rendben. Autós Jani vagyok, hétvégén is hívhatsz. Vidékre is elmegyek,